Régen, aki levelezőre akart járni, kellett egy munkahelyi papír, hogy te dolgozó ember vagy, akkor mehetsz csak esti, illetve levelező egyetemre. És nem volt éppen munkahelyem, és rohangáltam pesszert, egy úristen, lenekésem a jelentkezést, és elszegődtem egy csecsemő otthonba takarítónőnek. És beírták, hogy foglalkozás a takarítónő. Majd ugye dolgoztam nagyjából 2 hónapig, amíg a papírt megkaptam, beadtam a TF-re, és utána elég hamar elindult a karrierem, és az első munkahelyem, mint énekesnő, a belvárosi Lido kávéház, az Unger zenekarral kezdtem el, mint énekesnő dolgozni, és a következő foglalkozása be volt, hogy énekesnő, tehát óriási ugrás volt, hogy takarítónő, énekesnő. Semmi nem lehetetlen. Semmi nem lehetetlen.